Szőlősi Antal, Egyesületünk főtitkára mutatja be korabeli jelmezben. A longbow tulajdonképpen a Robin Hood által is használt, és Robin Hood örökösei által is használt íj volt, ez csak a forma. Ezek az íjak tiszafából készültek, ami az íjászok szent fája. Rendkívül erős, tehát egy font az nem számítjuk 10 kilogramban egy így útó erejű, hogy a font osztva kettővel végül 10 számít. Néhány lövés megtételéhez természetesen, hát akkor lehet szorozni, 4 tonnát kell megkúsni 2 napos versenyre. Köszönjük szépen, Szőlősi Antal! A továbbiakban még modernizálódnak az íjak, és a ősi magyar íj mintájára az úgynevezett reflex. A modern reflexíjak a sportíjak. Szeretném, hogyha ezt Baranyi Andrea és Kisána sem mutatná be. Szeretném azt is elmondani, hogy szeretnék azt elérni, Egyesületünknek ez is célja, hogy miután 1996-ban a terepíjátszat, mint versenyszám, olimpiai szám lett, amit 1992-ben vettünk majd fel. Mi azt szeretnénk, ha legalább 1 vagy 2 versenyzőnk a 96-os olimpiának lenni. Elején látni területünket, de különbözően stabilizálni. A pontosabb célzát segítik elő. Ezen kívül, ezeken az íjakon iránypultus van, hasonlóan a tisztákon, és iránypultokhoz. Külön kategória természetesen a terepíjátszatban. Terepíjátszatban nevezetesen 3 kategória létezik, ezek az úgynevezett hagyományos íjak, szerintem a szigászi kategória, amit majd a későbbiekben láthatunk. A nézőknek jó szeme van, azért azt láthatják, hogy az Andreának a vesztői, azok ott vannak rá a távolságban. Erről a távolságból ez egy nagyon rendes teljesítmény. A terepíjátszatban a leghosszabb távolság egyébként 60 méter. És egy 3-4 kilométer hosszúságú pályán, én a magam részéről megelőzi ezek 200-ban a metántát. Egy nagyon speciális íjat fognak most látni, ami egyáltalán nem ismert. Nem régen találták ki, az amerikaiak csinálták, úgy tudom, Jennings. Ez a csigási. Tamás Zoltán, Szövési Csongor és Kassai Lajos tudatszerek. Ahogy akarod, előre ismert. A csigási íjnak az a lényege, hogy a végén látható, hogy természetesen felfüggesztett csiga. A húzás 2/3 részénél átbillen és lefeleti a húzó erőt. Tehát vadászatra speciálisan alkalmas akkor, amikor nyugodtan célra tartva kell meglőni a vadat, mert egy 60-70 pontos, nagyon erős reflexíjjal, ami nem csigás. Nem beszéltetek? Hát bizony csak az úgy indult neki a seregeknek. Csak léptes végig. Köszönöm.